Fók, vadászom, utamból Kotrogy. Ezt mondogatta mindig az öreg, így lett Vuka neve. Ha majd vadászni mégy, a te utakból is kotródjanak, kicsi Vuka. Szervusztok! Ungvári Krisztián vagyok, és ebben az adásban Fekete István íróról és a politika vonzásairól és választásairól fogok beszélni. Azt gondolom, ez egy nagyon érdekes téma, annál is inkább, mert Fekete István az egyik legfontosabb magyar író. Sokaknak ez különösként hangzik talán, de érdemes megemlíteni, hogy Fekete István műveit már a 2000-es évek elején is több mint 8 millió példányba adták ki. Valószínű azóta ez a szám bővült. Azt gondolom, hogy minden olyan családban, ahol olvasnak könyvet és ifjúsági irodalmat, ott elő fog kerülni legalább egy Fekete István könyv. Minden gyerek, biztos vagyok benne, hogy látta a Vukot, és még sorolhatnám azokat a dolgokat, erről valamennyire még lesz persze az adásban is szó, amelyek, mint irodalmi alkotások, Fekete Istvánhoz kötődnek, és ami miatt az ő neve, az azt gondolom, hogy igen széles körben ismert. Az azonban kevésbé ismert, hogy mindez nem szükségszerű. Lehetett volna másképp is, hogyha Fekete István bizonyos pillanatokban mást választ. És azt gondolom, hogy az ő választásai azok nagyon érdekesek, nagyon tanulságosak, és sokat elárulnak nem csak róla, hanem arról a korról is, amikor ő élt. Fekete István 1900-ban született, és ilyen szempontból a késői születés kegyelme az megóvta attól, hogy a dobárdói harctérrel megismerkedjen, bár behívták katonának, de a frontra nem került ki, és egyébként 1926-ig ő gyakorlatilag hivatásos katona, pontosabban tiszthelyettes volt, tiszthelyettesként szerelte, ha jól tudom, vagy talán hadaprodőrmesterként, és kétszer is érettségizett, mert először egy hadi érettségit kellett tennie, majd amikor jelentkezett a Mezőgazdasági Akadémiára, akkor ezt az érettségit 1924-ben meg kellett ismertelnie. Moson Magyarországon végezte el a Gazdasági Akadémiát, és ettől kezdve tulajdonképpen mezőgazdasággal foglalkozott, mint uradalmi intéző tiszt. Érdemes itt megemlíteni a családi hátteret is. Édesapja tanító és kisbirtokos volt, tehát itt igazából egy ilyen vidéki értelmiségi családról tudunk beszélni, aki nem is túl gazdag, de nem is túl szegény. 1929-ben ismerkedett meg későbbi feleségével, Pillettel, ami azért érdekes, mert valószínű az írói tehetsége itt csillogott meg először, ugyanis menyasszonyának nagyon sok, nagyon hosszú és nagyon részletes levelet, szerelmes levelet írt, és a felesége, későbbi felesége, amikor kérdezték aztán időskorában, hogy mikor jött arra rá, hogy a férje egy ennyire komoly író, akkor közölt, hogy ő ezt mindig is kezdettől fogva tudta, hiszen ezek a levelek teljesen nyilvánvalóvá tették számára, hogy Fekete István egy ős tehetség. Mint gazdász tiszt, ugye neki különböző birtokokat kellett irányítani, először a gróf Pajlát birtok egyik részét, aztán egy Nénzé Ferenc nevű holland származású birtokosnak az 5000 hektáros területeit kezelte Ajkán. Ez egy igen emberpróbáló feladat volt, tehát itt nem volt 8 órás munkarend, hajnalba ki kellett menni adott esetben helyszínekre, késő estig kellett maradni. De ez Fekete Istvánt egyáltalán nem zavarta, és ez alatt az idő alatt egyébként komoly eredményeket ért el, egy búzanemesítéssel, merinói juhok tenyésztésével és még sok más mindennel felhívta magára a figyelmet, de ekkor kezdődtek első írói szánypróbálgatása is, amit alapvetően a Nimrod című vadászlaphoz küldött be, és 1932-ben ismerkedett meg Fekete István Kittenberger Kálmánnal, és annak kapcsán történt ez, hogy a Nimrod című vadászújságnak küldött egy kis írást az első húzásom címmel, és ez annyira megtetszett Kittenbergernek, hogy nemcsak hogy leközölte az írást, hanem érdeklődött a fiatal szerző iránt. És a két ember között aztán személyes barátság is alakult ki.
Fekete Ettől kezdve a Nimród rendszeres szerzője lett, és ugyanez nem egy első vonalbeli irodalmi lap, mint mondjuk a Nyugat ebben a korban, de azért mégis volt jelentősége, és elsősorban azért, mert hogy azok a kapcsolatok, amelyeket később Fekete István ki tudott építeni, ehhez a körhöz kötődtek. Ugye kik olvassák a Nimródot? Alapvetően azért ez inkább a felső középosztály lapja, akiket a vadászat érdekel, és ennek kapcsán ismerkedett meg például ő Csató Kálmánnal, aki a 30-as évek egy ilyen nagyon ünnepelt sztárszerzője is volt, és hát még sokakkal, másokkal is, és ez a siker vette rá aztán arra őt, hogy egyre több ilyen kis vadász és természettörténetet írjon meg, mert minden jel szerint Fekete Istvánt ez érdekelte igazában. Így 1936-ban kezdte el a Csí megírását, ez a történet egy fecskéről szól, és végül 1939-ben jelent meg. 1936-ban pedig a Gárdonyi Géza Irodalmi Társaság felhívására beküldött egy írást, amit nagyon gyorsan kellett megírnia, de ehhez képest az egyik legfontosabb művelet, nevezetesen a Koppány Aga testamentuma, ami elvileg a török korban játszódó történet, felnőttek is nyugodtan elolvashatják, egy fordulatos barátságról, mindenféle érdekességről szól, és ezzel ő első díjat nyert, ami 3000 pengővel is járt, ez egy komoly összeg volt. Írd! Adassék-e levél Oglukánnak Koppányba. Tudd meg, Vitéz Aga, hogy én ama Babocsai Gáspár fia vagyok, akit te kardáltal párbajra kihíván megöltél. Tudd meg ezért, hogy legkésőbb esztendő múltán párbajt kívánok veled tenni. Uramisten, nem kéne ezt, úrfi. Megvan? Meg. Mert tudd meg, én az apám fejéért a tiédet akarom, vagy a magamét elveszejteni. Szegény nemzetes asszony. Isten tartson meg békességben. Levelem kelt Fonódon, Szent György hava első szerdáján, 1586-ban. Babocsai Gáspár fia László. Ej, úrfi, nem tudja, mire vállalkozott. Olyan a kardja ennek a töröknek, mint a ménkű. Azért óvtam tőle szegény apja urát is. Micsoda híre van neki egész túl a Dunán? Sőt, még odább is, ráadásul bal kézzel. Bal kézzel. Lesz az én kardom is olyan, mint az övé, erre esküszöm. De hát annak is megvan a maga tudománya, azt is meg kell tanulni. Nem lehet csak úgy odaállni Oglóaga kardja elé. Hát megtanulom, ha kell, és elmegyek külországba is. És ha ez valóban tudomány, akkor én leszek a kardforgatás legtudósabb professzora. Nem kell azért külországba menni. Elég a szomszédba. Egyetlen hely van a végeken, ahol ezt legjobban tanítják, a Fonódivár. Ez mind a mai napig egy igen fontos irodalmi alkotás az ifjúsági irodalom terén, illetve nem csak ott. És itt merül fel, hogy azért a Koppány Aga testamentum az már nem egy természetregény, hanem vannak nyilván egyéb konnotációi is, még akkor is, hogyha ez a török korban játszódik, bár alá kell húzzam, aktuál politikai áthallásokat ez a mű egyáltalán nem tartalmazott. 1937-ben jelenik meg Matula bácsi alakja, aki később aztán nagyon fontos lesz, ekkor még csak egy ilyen kisebb írásában említi meg, és hozzátenném, hogy ezek az írások alapvetően mind saját megfigyelésekből, saját élettörténetekből származnak, amire egyébként Feketét az is motiválta, hogy az első világháború utáni években, amikor ő katona volt, illetve főiskolára járt, azért többször megkísértette az ülés. Tehát voltak alkoholfogyasztási és egyéb problémái, amikből ő mind saját erejénél fogva kimászott. Viszont voltak ezzel kapcsolatos tapasztalatai is, meg rossz emlékei, hogy másnak ez a kimászás nem sikerült, és szerintem az a pedagógiai véna, amiben neki alakult, az részben ezekkel az élményekkel is összefügg. 1938-ban Feketének már viszonylag jól ment a dolga. Tehát egyrészt azért őt megfizették, bár rengeteget kellett dolgoznia, másrészt pedig ezek az irodalmi sikerek is segítettek neki, és ekkor egy DKV autót tudott például vásárolni, ami azért egy igencsak középosztálybeli dolog volt, nem volt egyáltalán egyértelmű, hogy valaki autót tarthat, és egy évvel később ért igazából a
annyiból a csúcsra 30-as években, hogy egyik napról a másikra viszont egy már jegyzett szerzőből egy ünnepelt, országosan is jelentős szerzővé vált, és ez egy nagyon furcsa művelnek köszönhető, a Zsellérek című alkotásnak. Ez a Zsellérek, ez több mint 500 000 példányban jelent meg 12 kiadásban a II. Világháború előtt, utána nem jelenhetett meg. És itt egy teljesen más műről van igazából szó, mint az első húzásom, mint a Csí, a Vuk és társai, mert hogy ez a Zsellérek, ez két ember belsőséges kapcsolatát és fejlődésregényét tárgyalja, akik közül egyébként egyik se Zsellér. Az egyik szereplőt, a főszereplőt Zsellér Péternek hívják, de valójában ő a Rákosi kor szóhasználatával egy kulák, a barátja pedig egy uradalmi intéző. És a könyvnek az az érdekessége, hogy tulajdonképpen végigköveti ennek a két embernek a barátságát az első világháború előtti évektől egészen az első világháború utáni évekig, és hát előbukkan benne a tanácsköztársaság is, viszonylag keresetlen szavakkal szerepel például benne egy akasztásos jelenet, amikor egy idősebb bácsi csak azért, mert megjegyzéseket tesz arra, hogy a pénz elértéktelenik, a vörösök felakasztanak az első fára. Hozzá kell tennem, a Zsellérek nem egy politizáló mű, valójában nagyon neutrális, távolságtartó, egyáltalán nem egy Tormai Cecil jellegű alkotásról van itten szó, ami súlyosan indoktrináló volna, de ennek ellenére, vagy éppen ezért talán, nagyon sikeres és elismert tudott lenni, és a kritika tulajdonképpen jobbról, balra, mindenütt ünnepelte őt, természetesen leginkább ez a Zsellérek a rendszerhez közelebb állók számára volt értelmezhető, illetve hát a népírók egy részének is tetszett, és ez eredményezte aztán azt, hogy Feketének sikerült elérnie azt, hogy vidékről végre fővárosba költözhessen, ugyanis egyre inkább az írás, és csak is az írás volt az, ami őt foglalkoztatta és érdekelte. Így 1939-ben fel is tudott mondani azon a birtokon, ahol gazdálkodott, és nem is akárhol, hanem a Sashegy oldalában tudott egy 4 bérlakásos villában egy lakást bérelni, ez a Meredek utca 8, és érdekesek a lakótársai is, mert hogy az egyik az Kánya Kálmán volt külügyminiszter, aki egy anglofil konzervatív ember volt, és már igen idős. A másik lakótárs Makai János imrédista országgyűlési képviselő, aki az egyik legfiatalabb politikus volt a parlamentben. A harmadik lakótárs pedig Holló Imre gyártulajdonos volt. Tehát ez egyszerre a magyar társadalmi elit leképezése, ahova Fekete aztán került. Visszatérve még a Zsellérekre, ez az egyetlen egy olyan fekete mű, amit 1945-ben a betiltás utolért, ugyanis különböző jegyzékekben az ideiglenes nemzeti kormány az úgynevezett fasiszta és szélsőjobboldali sajtótermékeket tiltó listára helyezte. És ez a történet még visszaköszön aztán Fekete István nekrológiában is. Ugyanis 1970-ben, amikor Fekete szívinfarktusban elhunyt, különböző nekrológok jelennek meg, és az egyikbe megemlítik a Zselléreket is, mint egy fontos alkotást, már pozitív értelemben, amire rögtön jött a helyreigazító nyilatkozat, hogy a Zsellérek az egy rettenetesen szörnyű mű, és ennek az írónak a kisiklása éppen ezért semmiképp sem méltó arra, hogy ebbe a nekrológba belekerüljön. Egyébként az interneten bárki megtalálja, egy kis kereséssel érdemes elolvasni. 1940-ben Fekete ír egy színdarabot is, Hajnalodik címmel, ami Észak-Erdély visszacsatolásáról szól, és a színdarab is nagy sikert aratott, a Népszava is pozitívan recenzálta. Ráadásul ez is alapvetően nem egy indoktrináló mű volt, nyilván a magyar-román problémát tartalmazta, de korán sem szélsőséges stílusban. Ezek után gondolhatnánk azt, hogy Fekete természetíróból
politikai íróvá is válhatott azért volna, hiszen ez most már a második ilyen műve. És ezt követi aztán egy harmadik, a Dr. Kovács István című filmnek a forgatókönyve, ami aztán hát a politika kellős közepére csap be valójában. Ez a mű, ez 1941-ben született, és arról szól, hogy egy vidéki származású, falusi származású történész professzor Budapesten először megismerkedik egy jobb családból származó hölgyel, akit eljegyez, de aztán ez a házasság zátonyra fut, mert a hölgy és családja, amikor leutaznak ez a történész professzorhoz, és szembesülnek azzal, hogy a család az egyszerű falusi emberekből áll, ezen felháborodnak, és zokon veszik ezt. Ráadásul nem is úgy viselkednek, ahogy ezt ez a történész professzor elvárná, például nem imádkoznak étkezés közben, megjegyzéseket tesznek, és ezért Páger Antal, aki ezt a szerepet játssza, meg is szakítja ezt az eljegyzést, és aztán viszont összejön egy gyerekkori szerelmével, aki egy egyszerű parasztlány, akivel össze is házasodik. Viszont ezt a házasságot a történész professzor környezetének egy része nem nézi jó szemmel, cikizik, mindenféle megjegyzéseket tesznek. És van is egy filmjelenet, ami ezt szépen bemutatja, amit most ti is megnézhettek. Mondd, nem ez a Kovács? Miért összették parasztlányt? Azt mondta, hogy beteg. Hazudott ezt Isten. Rongy népsége. Nézd azt a kalapot, meg kell őrülni a nevetéstől. Milyen szépnek képzeleti magát benne. De mit csinál? Na igen, szóval... Valakinek tudom. Jó estét kívánok, tanár úr. Ki dobta meg a feleségemet? Nem ismerem magát. Nagyon szépen köszönöm, Mérkóc János uram. Megőrülti, dobálódzol, nekem is kellemetlenséget csinál. Ejjed be, vagy én elintézem ezt a brutális parasztot. Kirúgatom. Mondja, mi történt itt? Hát semmi. A fiatalon egy kis légnyomást kapott. Maga a film rendkívül didaktikus, eleve ritkaság, hogy egy filmfelvétel azzal kezdődjön, hogy a főszereplő kiáll egy pódium elé, és elmondja a tisztelt nézőknek, hogy itt most mit fognak látni. Páger Antal ezt is megtette, ezt is érdemes meghallgatni. Dr. Kovács István vagyok, egyetemi tanár. Faluról jöttem szabad magyar földre, amikor még abban a faluban a csehek voltak az urak, és Magyarország felett Trianon kövér kesejűi várták, hogy egészen halottak legyen. Az apám parasztember, és 8-an vagyunk testvérek. Nem volt könnyű az út, amit megjártam eddig. Szép, küzdelmes út volt, de a hazúról hozott láng soha nem aludt ki bennem. A magyarság fölemelkedésébe vetett hitem nem ingott meg egy pillanatra sem, és elértem a legmagasztosabb hivatást, amit az ember elérhet, taníthatom nemzetem fiatalságát arra, ami volt, és előkészíthetem arra, ami lesz. Az életem állítom eléjük, és a tudásom adom nekik, hogy az ő útjuk már sima legyen. Sima, széles és egyetlen, mert egy úton kell járniok, ha végig akarják járni az új Magyarország boldog új ezerévé. Nem szépítek és nem hallgatok el előttük semmit. Tudom, hogy mi már elindultunk ezen az egyetlen úton. Tudom, hogy az összefogásra lendült kezek már elérték egymást, és ha mégis akadnának kivételek, ezek csak példával szolgálnak a még nagyobb összefogásra.
Az én életemben is akadtak ilyen kivételek. Nem sokan, de mégis akadtak, akik megkeserítettek, elgáncsoltak, és én ezeket nem azért mutatom be, hogy egyenetlenséget szítsak, hiszen kiveszőfélben lévő emberek ezek, hanem azért, hogy megismerjük és észretérítsük azokat, akik megfeledkeznek arról, hogy magyar és magyar között szakadék, válaszfal nincs. Az én életemben tatáréknak hívták azt a családot, akiket én talán bűnösebbnek láttam és mondottam el, mint amilyenek valójában voltak, de hát én tanítani akarok, és rámutatni arra, hogy ilyenek is voltak. De ezentúl már ebben az országban ilyenek nem lehetnek. Milyen tisztelt hölgyeim és uraim! Tatárék ma már nincsenek, de a boldog új Magyarország érdekében mindenkinek vigyázni kell arra, hogy ilyenek ne is lehessenek. Most teregni kezd a film, és én tudom, hogy a tisztultabb jövő és az egymásra talált boldog új Magyarország hitét viszik magukkal haza. A film vége tulajdonképpen a legnagyobb csattanója ennek a társadalomkritikus műnek, mert a társadalomkritika egyértelműen benne van, hiszen az alap probléma az, hogy a társadalmi osztályok közötti átjárás nem működik teljesen normálisan. Tehát a film végének csattanója az, hogy megjelenik a művelődési vagy oktatási kultuszminiszter, aki gratulál a történész professzornak egészen kiváló tankönyvéhez, majd ezek után kezet csókol a történész professzor feleségének, az egyszerű parasztlánynak, amire a közönség egy hatalmas ovációban tör ki. Hozzáteszem, az a műruha, amit ez a feleség visel, az korán sem egy paraszti környezetre val. Minden esetre a film azért egy nagyon fontos alkotás, mert mutatja azt, hogy mi volt az a típusú társadalomkritika, amit úgymond a Horthy rendszer jobb oldalról még tolerált. Mert maga a probléma adott. A társadalmi mozgástér, mobilizáció iszonyatosan csekély volt, bár annál mindenképp nagyobb, mint ma, teszem hozzá. Ráadásul emellett a rendkívül csekély felfel mobilitás mellett az egész társadalom kasztokba szerveződött, a nagyságos, méltóságos és tekintetesek kasztjába, ami feketétől teljesen idegen volt. És ez a film, ez valahogy arra próbált óvatos célzásokat tenni, hogy ez így nem helyes, és csak ugyan akár a népírók, akár a magyar jobboldal, akár a magyar szélső jobboldal mind hasonló politikai programot tűzött ki, lebontani ezeknek a társadalmi osztályoknak a válaszfalait. Ezek után, a film után természetesen feketét óriási ünneplés fogadta, egyébként még a Népszava is pozitívan írt róla. Ami érdekesség, hogy Csurka István magyar író apja, Csurka Péter, aki szintén író volt, egy plágiumperrel fenyegette meg Feketét, de aztán ebből a plágiumperből, mivel teljesen megalapozott volt, nem is lett semmi. És ez a film, ami 45 után szintén hát tiltó listára került, elvileg lehetővé tette volna, hogy Fekete mondjuk a Nemzetőrnek az állandó szerzője legyen, a kormánypártba betagozódjon, és lett is volna tulajdonképpen ebbe az irányba is mozgástér, mert hogy Fekete maga is gondolkozott azon, hogy ezen az úton menjen tovább. Elkezdett írni egy könyvet, pontosabban egy művet, aminek az lett volna a címe, hogy a túlsó part, és ez nagybirtok és kisbirtok ellentétéről, illetve ennek az ellentétnek a felszámolhatóságáról szólt volna. Itt is látszik egyébként, hogy mint minden Fekete műben, alapvetően a végkifejlet az valamilyen megoldás, valamilyen pozitív irányba mutat, és a nagybirtok és kisbirtok azért egy nagyon fontos pontja ennek a történetnek, mert hogy a 30-as években a legtöbbet szajkózott politikai program az a földosztás kérdése volt, amiről sokan azt gondolták, hogy ez meg fogja oldani a magyar társadalom problémáit, zárójel nem oldotta volna meg. De az biztos, hogy azt a majdnem 3 millió koldust, ahogy hívták azokat az embereket, akiknek semmiféle jövedelme nem volt, és csak zsellérként vagy hozzátartozóként tengette az életét, azt rövid távon termentesítette volna természetesen, ha egy kis földhöz jut. Ez a túlsó part végül nem született meg, és ami szintén érdekes, hogy
Nem születtek meg aztán olyan művek sem, amelyek etnicizálták volna a magyar szociális viszonyokat. Ez azért érdekes, mert erre egyrészt lett volna igény. Másrészt ezt a munkát mások is elvégezték, de Fekete nem szállt be ebbe a körbe. Azt értem az etnicizálás alatt, hogy például sok író úgy vélte, hogy a magyar parasztság legnagyobb problémája az, hogy a svábok elveszik előlük a helyet, de ugye Fekete István, akinek az apai ág az 100%-ban német származású volt, nem akart és nem is válhatott egy harcos germanofóbbá. Már megjegyzem, hogy egyébként nagyon korán magyarosított a család, már 1883-ban, ami nagyon szokatlan, tehát a névmagyarosítás általában a 20. századi jelenség, és a Fekete családnak az elmagyarosodása az átlagnál is sokkal hamarabb következett be. És Fekete annak ellenére, hogy a középosztályban, ahogy említettem, számos embert ismert, elcsúszhatott volna, jobb fele nem ezt tette, sőt, elég pontosan reagálta le a kornak a szellemiségét és annak a kinövéseit. Például 1943-ban Bőszénfán munkaszolgálatosoknak segített, 1944. október 5-én vöröskeresztes védettséget szerzett a háznak, ahol lakott, és ott 5 embert rejtegetett, és ezzel egyébként a saját életét is tulajdonképpen kockára tette. Írt Budapest ostromáról is egy naplót, ami egy hallatlan érdekes olvasmány, ráadásul a fiának is vannak erre visszaemlékezései, ugyanis majdnem kivégezték őket a németek, amikor felmerült egy szabotás gyanú, akkor mindkettőjüket, őt és a fiát falhoz állították, de aztán az eset kivizsgálása után kiderült, hogy ők ártatlanok. Fekete István bizonyítványában úgymond 1945 után, tehát különböző tételek is sorakoztak. Olyanok, amiért dicséretet kaphatott volna, és olyanok is, ami miatt üldöztetés várhatott volna rá. Viszonylag szerencséje volt, egy darabig nem történt különösebb baja, igazolták, és egészen 1949-ig a Földművelési Ügyminisztériumban dolgozhatott, zárójel. Amikor oda került, akkor azt a feladatot kapta egyébként 1940-ben, Zsindai Ferenc államtitkár segítségével került oda, hogy különböző filmekben népszerűsítse a magyar mezőgazdaságot, és sajnos ezek a filmek ezek nem maradtak fent, elpusztultak a világháború alatt. Emlékezzünk a közelmúlt vizes éveire. Az áradások és belvizek nagy termő területeket öntöttek el, és ezzel mérhetetlen károkat okoztak. A Földművelésügyi Minisztérium nagyszabású munkákat végzett a pusztító vizek elvezetésére és hasonló károk megelőzésére. A folyók töltéseit is kijavították, a vízfolyások medreit pedig kibővítették. Vannak olyan fekvésű és minőségű talajok, melyek normális években is túlságosan nedvesek, és emiatt mezőgazdasági művelésre alig alkalmasak, vagy egyáltalán nem használhatók. Az ilyen földek megjavításának tökéletes módja az alagcsövezés. Van egy legenda vele kapcsolatosan, nevezetesen az, hogy őt a Zsellérek című könyv miatt az AVH elhúzolta, levérték a félveséjét, kiverték a félszemét, és a János kórház mellett aztán kidobták egy autóból, és talán hetekig ápolásra szorult. Próbáltam utána nézni annak, hogy nek mi a forrása. Szerencsére Fekete Istvánnak elég terjedelmes életrajzai vannak, és nagyon nagy a vele kapcsolatos tudományos szakirodalom is. Az a helyzet, hogy ennek a történetnek igazából nincs megbízható forrása. Az egyetlen forrás az saját fia, aki azonban ezt már az emigrációba írta le, és hozzá kell tennem, hogy a fia akkor még gyerek volt, és az apja, aki egy nagyon szűkszavú és szemérmes ember volt, nem valószínű, hogy ilyet mondott volna el neki, és a fia se arra hivatkozik, hogy ő ezt az apjától hallotta. Az apjának azonban van
visszaemlékezése erre a sérülésére, ami csak ugyan történt az egyik szemével, amivel aztán utána nem tudott látni, és ő azt mondja, hogy 1945 után egy autóbalesete volt, amikor egy autó hátratolatott, és egy súlyos balesetbe került emiatt, a szemébe is különböző dolgok mentek bele, amit onnan ki kellett operálni. Magyarán ennek a legendának jelenleg a forrása az több, mint bizonytalan. Ellene szól az is, hogy Fekete István egyébként egy másik személynek, akit politikailag üldöztek, nem csak hogy segíteni akart, hanem miatta be is ment az államvédelmi hatóság épületébe, ami elég valószínűtlen, hogy ezt megtette volna, hogyha őt ott annyira megverik. Illetve, ahogy mondtam, őt egyrészt igazolták, másrészt mindenféle rokkantsági papírja is keletkezett, ahol egy másik történet szerepel erre a sérülésre, mint az, hogy őt az AVH-n megverték volna. Ez természetesen nem jelenti azt, hogy Fekete Istvánnak könnyű lett volna a helyzete. A hurok körülötte is szorult. 1949-ben közölték, hogy hát nem tartanak szolgálataira többet igényt, elbocsájtották, és mindezt ugye úgy, hogy nyugdíjjogosultsága se volt, tehát egy súlyos egzisztenciális válságba került. A Sashegyről már korábban is elköltöztek egy másik lakásba, a 12. kerületbe, és itt történt az egyébként, hogy Fekete István befogadott egy apácarendet, pontosabban lehetővé tette azt, hogy a saját magánlakásába ez az apácarend, amelyet betiltottak, ez a Szent Ferenc lányai apácarend volt, egy kápolnát tartson fenn, amivel egyébként elég rosszul járt, és ezzel sok konfliktusa is lett a későbbiekben, ugyanis a megállapodásokkal ellentétben aztán az apácák itt egyáltalán nem maradtak csendbe, tehát viszonylag zajosan üzemeltették ezt a kápolnát, amit eleve le kellett választani a saját lakásából, és hát a viszony nem volt aztán a későbbiekben felhőtlen, de Fekete István emberi nagyságára val, hogy ő se bírósági ügyet, se más erőszakos eszközt nem vetett be annak érdekében, hogy ez a dolog megszűnjön, és ez a kápolna, ez most is ott, ugyanazon a helyen található. Fekete ugyanis egy mélyen vallásos ember volt, és ezt a vallásosságát nem úgy, mint mások, nem verte nagy dobra, hanem belülről élte meg. Erre példa az is, ahogy később az 50-es években a Vörsi templomba látogatott, tulajdonképpen teljesen inkognitóba ragaszkodva ahhoz, hogy bár ő akkor már egy ismert író volt, ne foglalkozzanak a helyiek azzal, hogy ő ki, és később ezért hálás is volt, hogy nem piszkálták, nem kérdezték, hogy ki az az ember, aki mindig minden szentmisén ott ül. Természetesen 49 után Feketének az irodalmi lehetőségei is beszűkültek. Gyakorlatilag nem publikálhatott sehol. Legalábbis egy ideig, és aztán pedig két olyan újságot választott magának, ami meg egyértelművé tette, hogy ő mit is gondol a világról. Ez a két lap az Új Ember és a Vigília volt, tehát nem a Népszabadság, és nem a Pártélet. Aki akarta, az ebből pontosan tudhatta, hogy mit gondol Fekete István arról a rendszerről, amelyről egyébként egyetlen egy termelési regényt és mást sem írt. Ellenben vannak ilyen kis finom mozzanatok, amit az irodalomtudomány még máig sem tárt fel teljesen, hogy például az a Wallenberg osztálytárs, aki szerepel a Tüskevárban, illetve a Téli Berekben, az valójában kicsoda. Én azt gondolom, hogy a Wallenberg osztálytárs, akiről Fekete írt, az Raoul Wallenbergre vonatkozik, akinek a nevét se lehetett leírni Magyarországon, és ő ezzel a módszerrel csempészte vissza, akarva, akaratlanul, nagyon is akarva a köztudatba ennek az embernek a nevét, akinek a hősiességét ő pontosan ismerte, mert hogy kapcsolatban volt. Mikor ez a kapcsolat nagyon-nagyon laza is volt Wallenberggel, de hát Friedrich Porna például azt tudjuk, hogy a vöröskeresztes védettség miatt is többször találkozott. Az elbocsájtása után Fekete, ahogy mondtam, egzisztenciális válságba is került, ki is telepítették Budapestről, egy darabig patkányírtóként dolgozott, majd egy úszájon tevékenykedett, és aztán az volt a nagy szerencséje, hogy Nagy Imre miniszterelnöksége után 1953-tól egy halászati tanfolyam vezetésére kérték fel, és
az ő hallatlan nagy tudását mutatja, hogy ő, aki egyébként nem a halászattal foglalkozott főállásba korábban, egy olyan tankönyvet írt, amit aztán később nagyon sokáig tudtak használni. Ez 1955-ben jelent meg egyébként. Fekete karrierje az 50-es évek második felétől aztán újra beindulhatott. És ez egy nagyon érdekes kérdés, hogy az az ember, aki csak katolikus újságokba publikál egyébként, akiből nem lehetett kicsiholni dicsérő szavakat a Szovjetunióról és a népi demokráciáról, akinek a származása úgymond, hát finoman szóval pettyes, hiszen nem munkás és nem paraszt származású, és aki, ahogy ezt korábban említettem, picit azért megégette magát a dr. Kovács Istvánnal meg a Zsellérekkel, mégis el tudta érni, hogy ezekkel a műveivel, amelyek egyre népszerűbbekké váltak, mint az 1957-es Tüskevár, az 1959-es Téliberek, az 1967-es Vuk, és még sorolhatnám, egyrészt, hogy egy kikerülhetetlen író legyen, akit persze el lehetett intézni, hogy ő csak egy ifjúsági író, sőt nem került bele egyébként a magyar irodalom történetében, mint író, és Tolnai Gábor, aki akkor egy ilyen felkent irodalmi pápa volt, közölte, hogy Fekete István az nem író, de azért mégis tekintettel kellett lenni rá, és így ő a halálának évében egyébként megkapta a munkaérdemrend aranyfokozatát is, sőt 1960-ban, tehát jóval korábban már József Attila díjat kapott. Egyébként 1940-ben a Kisfaludy Társaság díját kapta meg, ami egy nagyon fontos díj, és a Kisfaludy Társaság egy ilyen zárt társaság volt, csak 50 tagja lett, és kialásos alapon működött. Szóval a lényeg az, hogy ezek a díjak, elismerések, az egymás után megjelenő művek, ezek mind mutatják, hogy ő visszatérhetett. És ez a visszatérés ráadásul egy nagyon komoly anyagi függetlenséget is teremtett számára, mert a könyv honoráriumokból Fekete István tulajdonképpen meg tudott élni. Ami egy nagyon nagy szó. Ma azt kell mondjam, hogy sajnos ez szinte elképzelhetetlen. És ezzel függ össze az egészen furcsa helyzet is, ami kialakult vele kapcsolatban. Fekete István ugyanis haláláig vadászott. Ahhoz képest, hogy 1945-ben le kellett adnia a puskáját, és ahhoz képest, hogy később politikai jogból se lehetett saját fegyveret, ettől mindig kölcsön kapott valakitől, ahhoz képest, hogy nem volt egyetlen vadásztársaság tagja sem, és ahhoz képest, hogy a Rákosi, illetve a Kádár rendszerben a vadásztársaság az egy politikai úri privilégium volt, ez különösen érdekes. Mutatja ennek a Kádár rendszernek részben a slamposságát, részben az urambátyám jellegét, tehát hogyha Fekete István úgy gondolta, hogy elmegy egy vadásztársasághoz, akkor ott adtak természetesen neki puskát, köszöntötték, hiszen tudták, hogy ő a legnagyobb magyar író igazában, különösen ahhoz, azokhoz képest, akikre ezt a címet a hivatalos irodalompolitika aggaszgatja. És mindez egyébként miniszterhelyettesi hallgatólagos engedély is járt. Ó, itt nem lehet vadászni. Csak akinek megengedik. Tehát így működött a Kádár rendszer politikája, meglehetősen urambátyám módon. Azt gondolom, hogy az NDK-ban, Csehszlovákiában, vagy Oroszországban, illetve a Szovjetunióban ez így nem lett volna elképzelhető. És a történet talán emiatt is annyira érdekes, hogy van egy ember, aki lehetett volna úgymond politikai író. Írhatott volna a társadalom vélt és valós bajairól, sőt, ezzel el is kezdte valamennyire pályafutását, de ösztönösen ráérezve arra, hogy mihez van neki igazán tehetsége, mi az, ahol rendesen ki tud bontakozni, és amivel egyébként pontosan ugyanúgy el tudja mondani az olvasónak azokat az erkölcsi igazságokat és történeteket, szájbarágás nélkül, az állatvilágon keresztül, amit másképp nem is engednének meg neki, azt gondolom jól választott, és megmarad ennek köszönhetően a magyar irodalom panteonjában, amíg magyar irodalomról fognak beszélni. Köszönöm szépen a figyelmeteket. Olyan jó itt, Matula bácsi. Jó. Annak, aki szereti, jó. Én többnyire csak itt vagyok. Aztán a télen hazamegyek a lányomhoz, a házba fugladok is néha. Pipa se ízlik, de az felé már csak fénysergek, mint a beteg kutya. Aztán kijövök,
Megigazítom a kunyhót, ahol nagyon megnyomta a hó. És már nem is megyek haza.